A Csallóközi rónaságot kettészhelő Simpártkorunk utazóközönsége és a vasparipák szerelmesei Pozsony-Komárom vasútszakasznak ismerik, pályaszáma szerint GSR 131. A közel 100 km hosszú vasútvonal eredetileg két részben épült és két egymástól független szakaszból állt, melyek Dunaszerdahelyen találkoztak. Az osztrák-magyar monarchiában elterjedt helyi érdekű vasutak szabványai szerint a Pozsony-Újváros, Dunaszerdahely gőzüzemű hévvonal építésére bizonyos Sági Gyula és Neuschloss Miksa nyertek koncessziót. Az engedélyokirat Bécsben íródott a Magyar Királyi Minisztérium által őfelsége Ferenc József császári és királyi jóváhagyásával. A Pozsony-Újváros, Dunaszerdahely hévvonalat és vele együtt a Diósförge-Patonyi vasútállomást 1895. augusztus 22-én nagy ünnepség keretében adták át a forgalomnak. A pozsonyi vasúthoz csak egy évvel később, 1896-ban kapcsolódott a komáromi vonal, melyen 1896. november 17-én indult meg a forgalom. 1904-ben a két helyi érdekű vasútvonal egyesítésével létrejött a Pozsony-Újváros-Dunaszerdahely-Komárom egyesített helyi érdekű vasút. Ez tulajdonképpen a mai Pozsony-Komárom vasútvonal. Trianon után a Pozsony-Újváros-Dunaszerdahely-Komárom egyesített helyi érdekű vasútvonal teljes egészében csehszlovák kézre került, közte a Diósförge-Patonyi vasútállomás is. Ezáltal a vasútvonalon immár CSD felségjelű vonatok is közlekedtek, ahogy a vasútaszlengben akkoriban elterjedt a komáromi lokálkán, vagyis a komáromi mellékvonalon. Diósförge-Patony vasútállomását az 1895-ben megnyitott Pozsony-Újváros-Dunaszerdahely helyi érdekű vasútvonal 37,67 km szelvényénél eredetileg Patony-rakodóállomás néven említik. A mindössze 250 méter hosszú állomás 3 vágánnyal, földszintes hév 4-es kategóriájú felvételi épülettel, szabványos raktárépületekkel, egy közülük ma is megvan, és őrházzal rendelkezett. A Patonyi, mint a szabály szerinti legkisebb földszintes 4-es osztályú felvételi épület, vagyis úgynevezett indóház alapterülete 93,5 négyzetméter volt. 1938-as első bécsi döntés értelmében Diósförge-Patony visszakerült Magyarországhoz, majd a II. Világháborút követően újfent Csehszlovákiához. 1978-80 között a bősi vízi erőmű beruházása kapcsán a patonyi vasútállomást átépítették, biztosító berendezését teljesen lecserélték, vágányhálózatát meghosszabbították és jelentősen kibővítették. 3 helyett összesen 5 vágánya lett, az állomást addig átszelő, mára megszüntetett egyik útjáróját Dunaszerdahely irányába áthelyezték. Az erőmű építésében vállalt szerepe miatt a patonyi vasútállomás ekkor a Bős 2 becenevet kapta. Többszöri átépítés után felvételi épülete ekkor nyerte el a mai formáját. Ma is meglévő, de fákkal benőtt mellékvágánya, vagyis a váhosztav és a hidrosztav akkori iparvágánya mellett magas silótornyok álltak. Innen indultak Bőssre a cementes úgynevezett csöcsös vagonok. A Diósförge-Patonyi vasútállomás felépítményén és biztosító berendezésein legutóbb nagyobb felújítási munkálatok a RegioJet magánvasúttársaság 2012-es színlellépése előtt történtek. Ekkor a teljes Pozsony-Dunaszerdahely vasútszakasz 3 hónapos vágányzára mellett a pozsonyi oldalon csonkavágányú jelleggel lerövidítették az állomás 3-as számú rakodóvágányát. Ezzel a 9-es váltó gyakorlatilag megszűnt és elbontásra került a rakodórámpa is. Szintén a 3-as számú vágány Dunaszerdahely oldalán felszámolásra került az a védőcsonka, amit egykor ammónia átfejtésére használtak. Az 1-es és 2-es vágányok mellett uniós normáknak megfelelő, alacsony padlós szerelvényekhez alakított peronok és az ahhoz vezető átjárók kerültek kiépítésre. Egyben sor került a teljes állomási kavicságy és a kitérőváltók elektromotorjainak cseréjére is. Az addig önálló, automata vonatút állítású állomás időközben központi forgalomirányításúvá vált, melyet Dunaszerdahelyről kezelnek. Ezzel a forgalomirányító szerepe megszűnt, és az állomáson mindössze váltóőri feladatokat látnak el a szlovák állami vasutak munkatársai. 2017-ben egy törvénymódosítás által hivatalosan kihelyezésre került a Diósförge-Patonyi vasútállomás magyar elnevezése is. Napjainkban 3 forgalmi vágánya, egy forgalomból kizárt, fákkal benőtt mellékvágánya és egy ki- és berakodásra alkalmas csonkavágánya van. Az állomás rendszeres vonatkereszteket fogad, személy- és teherforgalma jelentős. Személyforgalmát jelenleg a Leo Express szolgáltatja, míg teherforgalmát a Metrans konténerszállító vonatai, valamint egyéb magántársaságok bonyolítják le.